Tehát itt van a szóban forgó két új kamera. Szinte, mint a ikertestvére lenne 8-9 évvel ezelőtt vett kameráinknak, amik még a mai napig is tökéletesen működnek. Első negatívum, iszonyú rövid zsinort küldtek hozzá, körülbelül 40 centi, 45. Hogy lehet ezt így bekötni, hogy jól is működjön? 220-szal. Aztán az applikáció. Erre az egy telefonra tudtuk csak föltelepíteni. Az összes többi telefon nem látja. Elindítom az applikációt. Ugye két kamera. Indítsuk el az elsőt. Ez az a kamera, mert képet is lát. Próbálom. Eddig minden oké. Aztán csináljunk egy videófelvételt. Megnyomom. Gondolkodik, és puff, kikapcsolt az applikáció. Így használhatatlan. Újraindítom. Másik kamera. Ugye mutatja mind a kettő online. Elindítom. Scrollozik, keresi a képet. De érdekes módon navigációs gombokkal megy. Viszont képet nem ad. Ez így úgy szintén használhatatlan. És érdekes módon, ami kameráink vannak 8-9 éve, mai napig jól működnek. Ezek vadonatújak, jobbak én legyenek és szarok.